Zéró utánpótlás, Zéró szövetséges, és egy ellenség, amely túlerőben volt Rómával szemben. Gazdagság és brutalitás mindössze 8 kilométerre egymástól. Az egyenlet egyszerű volt. Vagy Róma falja fel a szomszédját, vagy a szomszédja folytja meg Rómát a bölcsőjében. Felejtsd el a márványoszlopokat és az aranyozott légiókat. Ez itt sár, fa és kétségbeesés. Ez annak a története, hogyan döntött úgy egy számkivetettekből álló falu, hogy szembeszáll a regionális hatalommal, és túlélte, hogy elmesélhesse. Fidenae nem csupán egy rivális város volt, hanem Róma halálos ítélete. A Tiberis túlsó partján elhelyezkedve ellenőrizte a kereskedelem áramlását, és ami a legfontosabb, az élelemhez való hozzáférést. A fidenétek délre tekintettek, és nem egy új civilizációt láttak. Egy zűrzavart láttak, tolvajok, szökött rabszolgák és gyilkosok táborát, amelyet egy Romulus nevű fattyú király vezetett, és a zűrzavarokat elfojtották. Nem volt hivatalos hadüzenet, nem cseréltek tekercseket a nagykövetek. Éhség volt. A fidenétek tudták, hogy Róma a teljesítő képessége határán van. A népesség túl gyorsan nőtt a szabin nők elrablása és a népek egyesülése után. Túl sok volt az éhes száj, és nagyon kevés a föld. Így hát Fidenae azt tette, amit bármelyik alfaradozó tenne. Akkor támadt, amikor a zsákmány gyenge volt. Fosztogató osztagokat indítottak, nem nyílt csatát kerestek, megaláztatást kerestek. Átkeltek a római területen, felégették a peremvidéki gazdaságokat, és elhajtották a jószágot. Ez egy tűzzel írt üzenet volt a művelt földeken. Semmik vagytok. A vérszomjas és rémült római gazdák a Palatinus kapuihoz futottak, védelmet követelve. A pánik a király legrosszabb ellensége, halálosabb bármely kardnál. Ha Romulus nem cselekszik, tekintélye belülről omlik össze. A saját emberei pusztították volna el, még mielőtt a fidenáteknek a kisujjukat is mozdítaniuk kellett volna. De Romulus nem azzal a vakdühvel reagált, amit Fidenae várt. A farkas király ismerte a terepét. Fidenae falait szemből megtámadni matematikai öngyilkosság lett volna. A falai magasak voltak. Az emberei jól tápláltak voltak és ismerték a terepet. Egy közvetlen ostrom azzal végződött volna, hogy a római sereget lemészárolják a nyílzápor és a kövek alatt. Romulusnak többre volt szüksége a bátorságnál. Cselre volt szüksége. Róma válasza gyors volt, de kiszámított. Romulus nem mozgósította az egész nyugatot zajos menetelésben. Hideg céltudatossággal hagyta el a várost. A római gyalogság, amely még mindig pásztorokból katonává vált fegyelmezetlen keverék volt, északnak menetelt, követve a Tiberis folyását. 1,5 kilométerre Fidenaetől Romulus megállít parancsolt. A terep itt áruló volt, tele sűrű és árnyékos bokrokkal, ahol a fény alig érintette a talajt. Tökéletes egy sírhoz vagy egy csapdához. Itt ragyogott fel Romulus elméje, nem mint harcosé, hanem mint a halál építészé. Leválasztotta gyalogsága egy jelentős részét, a legpusztítóbb és legnehezebb erőt, amilyen csak volt. Nem adott nekik parancsot az előrenyomulásra. Parancsot adott nekik az eltűnésre. Rejtőzzetek el a gazban, mondta. És ne mozduljatok, amíg nem látjátok a jelemet, egy hangot se, egy lélegzetvételt se. A sereg többi része, egy szándékosan lecsökkentett és sebezhetőnek tűnő erő folytatta a menetelést Romulusszal az élen. Kísérte őt a lovasság aditő, de gondoskodott róla, hogy szervezetlen büntető expedíciónak tűnjenek. Egy csoport dühös barbárnak, akik bosszút keresnek a fosztogatásért, elvakulva a haragtól. Ez volt a tökéletes csali. Amikor elérték Fidenae kapuit, a római lovasság zaklatni kezdte őket. Egészen a kapukig vágtattak, sértéseket kiabálva, gerelyeket dobálva a falak őreire, zajos és poros káoszt teremtve. Ez egy iskolaudvari provokáció volt, arra tervezve, hogy megsértse egy felsőbbrendűnek hitt város büszkeségét. És működött. Fidenaen belül megszólaltak a riasztók. A fidenét tábornokok kinéztek a hálófülkéikből, és azt látták, amit Romulus láttatni akart velük. Egy kis római sereget, kitéve és félve. Merészelnek sértegetni minket a saját kapuink előtt? Gondolkodniuk kellett volna. De az arrogancia vastag fátyol. Lehetőséget láttak arra, hogy egyetlen csapással szétzúzzák a római sereget, hogy kijöjjenek, bekerítsék őket, és örökre véget vessenek a római kellemetlenkedésnek.
Fidenae kapui fa és bronz nyögésével nyíltak ki, amely visszhangzott az egész völgyben. A csapda működésbe lépett. Fidenét katonák áradata ömlött ki a városból. Sokan voltak, többen, mint amennyi Romulusnak a kapuk előtt volt. A Fidenét gyalogság fegyelmezetten és biztosan a győzelmében csatavonalba rendeződött és rohamozott. A föld remegett a több ezer szandál alatt, amelyek egyszerre csapódtak le. A zaj fülsiketítő volt. A pajzsok csattanása, a harci kiáltások, a vérszomi. Romulus megparancsolta lovasságának és a látható gyalogság kis erejének, hogy tartsák pozícióikat csak egy pillanatig, éppen addig, amíg a fidnétek teljesen elkötelezik magukat a támadás mellett. A levegő megtelt lövedékekkel. Az első rómaiak elestek, sikoltozva, ahogy az ellenséges lándzsák átszúrták fa és bőr pajzsaikat. A nyomás óriási volt. Ha a római vonal most megtörik, mindennek vége. Ekkor Romulus kiadta a parancsot, amely megváltoztatta a régió történelmének menetét. Nem támadási parancs volt, visszavonulási parancs volt. Visszavonulás! Kiáltották a centúriók. A rómaiak megfordultak. A lovasság megfordította hátasait, a gyalogság felbontotta az alakzatot. Futni kezdtek délfelé, vissza oda, ahonnan jöttek. A fidenét tábornokok szemében ez minden gyanújuk megerősítése volt. A rómaiak gyávák, fegyelmezetlenek és gyengék voltak. A pánik eluralkodott rajtuk. Üldözzétek őket, ne hagyjátok, hogy bárki elmeneküljön, üvöltötték a fidenét parancsnokok. A fidenét alakzat felbomlott. A fegyelem feloldódott egy őrült versenyfutásban, hogy utolérjék a menekülő rómaiakat. A vérszomi elvakította őket. Elhagyták falaik biztonságát, elhagyták védelmi alakzataikat, és a nyílt mezőre vetették magukat üldözve egy zsákmányt, amely rémültnek tűnt. A fidenát katonák lögdösödtek, futottak, ziháltak, meggyőződve arról, hogy a győzelem az övék. Nyulakra vadásztak. Nem tudták, hogy egyenesen a farkas torkába futnak. Az üldözés 1,5 kilométeren áttartott. A több ezer ember által felvert por eltakarta a napot. A rómaiak menekültek, botladozva, zavart szemekkel visszatekintve, tökéletesen játszva a szerepüket. Romulus közöttük lovagolt, szabályozva a sebességet, se túl gyorsan, hogy elveszítsék őket, se túl lassan, hogy utolérjék őket. A pontos helyre kellett vinnie őket. És akkor elérték a mélyedést, a sűrű bokrokat. A fák gyanús csendjét az oldalszárnyakon. A fidenétek, megrészegülve az üldözéstől, habozás nélkül léptek be a halálzónába. Romulus megállította a lovát. Hirtelen megfordult, az arca megváltozott. A félelem eltűnt, helyét a ragadozók falkája vette át. Lándzsáját az ég felé emelte. Olyan volt, mintha maga a föld sikoltott volna fel. A bokrokból, a mélyedésekből, az árnyékokból, amelyeket a fidenétek figyelmen kívül hagytak vakrohanásukban, római pajzsok fala emelkedett fel. Nem volt figyelmeztetés. Egy másodperccel korábban a levegő üres volt. A következőben tele volt torkokat kereső lándzsahegyekkel. A rejtett erő kalapácsként csapott le a fidenét oszlop oldalára, mint kalapács az üvegen. Az ütközés fizikai volt, brutális és fülsiketítő. A fidenét katonák, akik egy pillanattal korábban égő tüdővel és ölni akarással futottak, hirtelen hús és faprésébe kerültek. Saját rohanásuk lendülete árulta el őket. A hátsók nyomták az elöl lévőket, egyenesen a római csapda kardjaiba taszítva őket. A káosz azonnali volt, de az igazi borzalom a fidenétek számára nem az oldalszárnyakon volt, hanem elöl. Az a rettegő római sereg, az a csőcselék, amely az összeomlás szélén állónak tűnt, megállt, mint egyetlen ember. Romulus lovassága kivált a sorokból. A lovak 180 fokos fordulatot tettek a hátsó lábaikon. A gyalogsága sárba vájta a sarkát a lándzsák alatt, és szilárd halálvonalat alkotott. Már nem foglyok voltak. Ők voltak az üllő. A fidenétek csapdába estek a lesből támadó kalapács és Romulus üllője között. A csata hangja megváltozott. Már nem az üldözők eufórikus kiáltásai voltak, hanem a csapdába esettek pánik sikolyai. A fideneit alakzat szétesett. Nem volt hely suhintani a karddal. Nem volt hely felemelni a pajzsot. Az emberek agyonnyomva haltak meg saját társaik által, mielőtt római kard érte volna őket. A csapda tökéletes, geometrikus és kegyetlen volt. Romulus vezette, nem hátulról irányított. Belevetette magát a mészárlás közepébe. Lova áttörte a döbbent fidenétek első vonalát,
Lándzsája leterítette az első embert, aki keresztezte útját. Látni királyukat ilyen vadsággal harcolni, valami sötétet gyújtott a rómaiakban. Megalázták őket, felégették a gazdaságaikat, éhhalállal fenyegették a családjaikat. Ez nem területért folytatott harc volt. Ez a gyűlölet felhalmozódása volt. A mészárlás hatékony volt. Percek alatt a fidnét elővéd megszűnt létezni. De az ellenséges sereg nagy volt, és a túlélési ösztön hatalmas erő. Azok, akik hátul voltak, látva az elől zajló mészárlást, az egyetlen dolgot tették, amit tehettek. Megfordultak, és a város felé futottak. És itt vált a csata versenyfutássá az idővel. Romulus tudta, hogy a mezőn való győzelem nem elég. Ha a túlélőknek sikerül visszatérniük Fidenaébe és bezárni a kapukat, mindez hiába való volt. Rómának nem voltak ostromgépei, nem tudták ledönteni a kőfalakat. Ha azok a kapuk bezárulnak, Fidenae újjászervezi magát, segítséget kér etruszk szövetségeseitől, és Rómát összezúzzák egy olyan kimerítő háborúban, amelyet nem tud megfizetni. A kapukhoz! Futott végig a kiáltás a római sorokon. Az üldözés a nap folyamán másodszor fordult meg. Most a rómaiak vadásztak, de ezúttal nem volt színjáték, kétségbeesetten futottak. Aki tudja, hogy a teljes győzelem pár méterre van. A fidenétek az életükért futottak, eldobálva pajzsokat és fegyvereket, hogy könnyítsenek a súlyon. A por folytogatta őket. Látták városuk falait, otthonaik biztonságát. Olyan közel volt, de a rómaiak a nyakukon voltak. A római lovasság levágta a lemaradókat, de nem állt meg, hogy végezzen velük. Céljuk a város küszöbe volt. Fidenae falain az őrszemek rémülten figyeltek. Látták társaikat feléjük futni, keveredve az ellenséggel a testek és por zavaros tömegében. És szembenéztek a végső taktikai dilemmával, bármely helyőrségparancsnok rémálmával. Ha most bezárják a kapukat, megmentik a várost, de halálra ítélik saját embereik százait, akik szétzúzódnak saját védelmük fáján. Ha nyitva hagyják a kapukat, hogy megmentsék honfitársaikat, meghívják a farkasokat az odúba. A határozatlanság halálos. És abban a néhány másodpercnyi kétségben Fidenae sorsa megpecsételődött. Az őrök haboztak. Nyitva tartották a kapukat, kiabálva embereiknek, hogy fussanak gyorsabban. Ez végzetes hiba volt. Romulus és elővédje nem vált el a menekülő fidenétektől. Úgy tapadtak rájuk, mint egy második árnyék. Amikor az első fidenét katona átlépte a kapu küszöbét biztonságot keresve, egy római lépett át közvetlenül mögötte, hátba szúrva őt a kardjával. A testek tömege összeütközött a főbejárat alagútjában. A rómaiak emberi pajzsként használták magukat a fidenéteket, előre tolva őket, megakadályozva, hogy a hatalmas fakapuk bezáruljanak. Volt egy pillanatnyi brutális nyomás, titánok üvöltése a bejárati ív sötétjében. A védők próbálták betolni a kapukat, a támadók nyomták a halott és élő hús tömegét, hogy blokkolják azokat. Romulus ereje győzedelmeskedett. A római áradat betört a városba. Fidenae utcáinak csendjét megtörte a városi hadviselés zaja. De ez nem rendezett utcai harc volt. A védők sokkos állapotban voltak. Látták győztes hadseregüket elindulni kevesebb, mint 1 órája, és most vérrel és porral borított démonokat láttak özönleni a főutcáikon. Fidenae parancsnoki struktúrája összeomlott. Nem voltak parancsokat osztogató tábornokok, csak kiáltások és a betört ajtók zaja. A rómaiak adrenalin löketüktől hajtva erdőtűzként nyomultak előre, teret tér után foglalva el. De Romulus még nem a válogatás nélküli fosztogatást kereste. Tiszta célja volt. Miközben emberei biztosították a kapu kerületét, hogy biztosítsák, ne zárhassák őket belülre, ő a fellegvár felé fordította tekintetét, az erődített szív felé, ahol Fidenae elitje menedéket kereshetne egy utolsó ellenállásra. A csata a mezőn véget ért, de a mészárlás a falakon belül épp csak elkezdődött. És miközben a római légiósok szomszédaik holttestein léptek át, egy kérdés lebegett a levegőben, keveredve a vér szagával. Fidenae elesett, igen, de Fidenae nem volt egyedül. Szövetségesei, a hatalmas veiiek, Veii, Etruszk városa figyeltek. És Veii nem csak egy rivális város volt. Veii egy miniatűr birodalom volt. Romulus a horizont felé nézett, miközben emberei megtisztították az utcákat. Tudta, hogy ez a győzelem nem hoz békét, csak egy nagyobb háborút hoz.
mert ha megölöd az őrzőkutyát, a gazda kijön a fejszével. Veii nem küldött hírnököket, vasat küldött. Fidenae elestét Veii hatalmas etruszk városában nem katonai vereségnek, hanem személyes sértésnek tekintették. Fidenae a rokonuk volt, az üzleti partnerük, a párnájuk a déli barbarizmus ellen. Hogy egy csapat latin pásztornak volt mersze nem csak legyőzni, hanem megszállni is egy szövetséges várost, tűrhetetlen volt. Veii a régió égköve volt, gazdag, kultúrált, masszív kőfalakkal körülvéve kereskedelmi útvonalak tulajdonosa. Róma ehhez képest sárgödrök disznóolja volt, de az óriás elkövette a klasszikus hibát, alábecsülte a kiskutya dühét. Veii válasza a teljes mozgósítás volt. Nem bajlódtak rejtőzködési stratégiákkal vagy csapdákkal az erdőkben, nem volt rá szükségük. Seregük azzal az arroganciával kelt át a Tiberisen, mint aki egy rovart készül eltaposni. Megszállták a római mezőket. Kifosztották a gazdaságokat, amelyeket Fidenaenek nem sikerült felégetnie. Felállították táborukat egy olyan geometrikus fegyelemmel, amely tökéletességével rémületet keltett. Romulus számára a helyzet kritikusról katasztrofálisra fordult napok alatt. Alig volt ideje letörölni a vért a kardjáról Fidenaeben, amikor a felderítők lélekszakadva megérkeztek. Az etruszkok itt vannak. Ezúttal a lesből támadás trükkje nem működött volna. A veiiek profik voltak. Volt vértjük, nehéz bronzpáncéljuk, amelyről a római nyilak úgy pattantak le, mint az eső, és zárt alakzatokban áthatolhatatlan lándzsasünként harcoltak. Nyílt mezőn szembeszállni velük papíron halálos ítélet volt. De Róma falai mögött maradni azt jelentette volna, hogy hagyják, hogy Veii kiéheztesse a várost. Romulus meghozta az egyetlen lehetséges döntést egy olyan ember számára, aki erőszakra építette királyságát. Először támadni. Elhagyta Rómát mindennel, amilyen volt. A fidenaei csatában megsebesült férfiak bekötözték sebeiket és felvették pajzsaikat. Öregek, akik alig bírták tartani a lándzsát, csatlakoztak a sorokhoz. Ez nem hadsereg volt. Ez egy fegyveres nemzet volt, amely a szakadék felé menetelt. A két sereg a Tiberis közelében állt fel. A kontraszt vizuálisan is fájdalmas volt. Egyik oldalon Etrúria pompája, színes páncélok, festett pajzsok, tiszta tunikák. A másikon Róma mocska és dühe, farkasbőrök, szálkásfa pajzsok, a naptól perzselt arcok és a kétségbeesés. A kezdeti összecsapás mennydörgésként hatott. A római vonal nekiütközött az etruszk pajzsfalnak és visszapattant. Szó szerint. Veii fegyelme abszolút volt. Katonáik egy lépést sem hátráltak. Kibírták az ütést, nyomtak a pajzsaikkal és mechanikus pontossággal döfték a lándzsáikat. A rómaiak tucatjával estek el az első percekben. A vér öntözte a száraz talajt, vörös és csúszós sárrá változtatva azt. Egy távoli megfigyelő számára a csata eldöntöttnek tűnt. Az etruszk falanx lépésről lépésre nyomult előre, összezúzva a római tömeget. Romulus látta, hogyan kezd omladozni a központi vonala. A pánik, az a régi ellenség kezdett megjelenni emberei szemében. Látták ellenségeik gazdagságát és technikáját, és alacsonyabb rendűnek érezték magukat. Legyőzöttnek érezték magukat, még mielőtt meghaltak volna. Romulus tudta, hogy a taktika ma nem menti meg, csak az őrület teheti. A fémes mennydörgés közepette Róma királya meglátott egy óriást az ellenséges sorok között, egy jóképű veteránt, talán egy kapitányt, aki sértő könnyedséggel ölt rómaiakat. Romulus nem adott parancsot tábornokainak, nem szervezte újra a sorokat, olyat tett, amit egyetlen civilizált király sem tenne. Levette a sisakját, hogy mindenki lássa az arcát. Esküt tett Jupiter Feretriusnak, a trófeák és a győzelem istenének megígérve, hogy felajánlja az ellenség zsákmányát, ha győzelmet ad neki. És rohamozott. Nem a vonal ellen rohamozott. A saját emberei pánikja ellen rohamozott. Egyedül rontott neki az etruszk alakzatnak, tébolyult erővel ütve a pajzsokat, próbálva rést nyitni a saját testével. Ez taktikai öngyilkosság volt, amely vallási szimbólummá vált. Amikor látták királyukat eltűnni az ellenséges bronzáradat alatt, a rómaiak abba hagyták a gondolkodást. A haláltól való félelmet felváltotta a félelem és a szégyen, hogy hagyják apjukat meghalni. Romulusért! Tört ki a kiáltás ezer torokból. A római vonal abba hagyta a hátrálást. Előre nyomult. Már nem technikával harcoltak, foggal, körömmel és kövekkel harcoltak.
Rávetették magukat az etruszk lándzsákra, hogy lenyomják az ellenség pajzsait, és lehetővé tegyék a mögöttük lévő társnak a szúrást. Megragadták a vei katonák lábát, és a sárba rántották őket, hogy rövid késekkel kibelezzék őket. Vei geometrikus tökéletessége kezdett megtörni. A tiszta háború piszkossá vált. Az etruszkok, akik lovagok közötti szervezett csatákhoz voltak szokva, nem tudták, hogyan bánjanak ezzel a falánk farkasfalkával, amely nem tisztelte a becsületes harc szabályait. A vei alakzat megtört középen. Az ár megfordult. De Romulus, akit saját vére borított, zihálva a holttestek között, tudta, hogy ennek nincs vége. Áttörték a vonalat, igen, de vei serege hatalmas volt. Az ellenséges szárnyak kezdtek bezárulni, hogy bekerítsék a rómaiakat. A csapda zárult rájuk. Megnyerték a pillanatot, de épp elveszíteni készültek az egész sereget egy bekerítő manőverben. A király a folyóra nézett. Csodára vagy az ellenség hibájára volt szüksége, és akkor meglátta. A veii-iek magabiztosságukban a Tiberisszel a hátuk mögött harcoltak, a folyót használva védelemként a hátvédjük számára. Amit a biztonságuknak hittek, az épp a sírjuk lenni készült. Romulus felemelte kardját, nem az ellenségre mutatva, hanem a vízre. Ha sikerülne még néhány métert tolniuk rajtuk, a fizika elvégzi a többit. A folyó nem bocsátott meg. És a Tiber is azon a napon éhes volt. Romulus parancsa egyszerű volt, mechanikus, brutális. Nyomulni. Nem volt szükség csetepattéra, nem volt szükség hősies párbajokra, csak tömegre. A római vonal királyuk őrületétől felvillanyozva hús és pajzsok hidraulikus présévé vált. Lépésről lépésre, méterről méterre kényszerítették a veii elitet a visszavonulásra, a sáros part felé. Ekkor vált az etruszkok technológiai előnye halálos ítéletükké. Azok a nehéz bronzpáncélok, azok a pompás sisakdíszek, amelyek eltérítették a kardokat, most horgonyok voltak. Egy délceg katona megcsúszott a sárban, beleesett a vízbe, próbált felállni, de a bronz súlya és az áramlata fenékre húzta. Aztán egy másik esett bele, és még egy. A pánik gyorsabban terjedt, mint a tűz. A mögötte lévők próbáltak megállni, sarkukat a puha talajba vájva, de a római vonal nyomása könyörtelen volt. A rómaiak az előttük lévőket a mögöttük lévőkre tolták, a mögöttük lévőket pedig a sáros víz felé. A Tiber is megszűnt folyó lenni. Mozgó tömegsír lett belőle. Akik próbáltak úszni, megfulladtak, saját katonai büszkeségük súlya húzta le őket. Akik a parton maradtak, azokat a római düh mészárolta le. A víz sötét, sűrű vörösre festődött, amely makabre előjelként úszott le Róma felé. A győzelem eljött. Vei serege. A régió legrettegettebb ereje nem visszavonult. Feloszlott. A kevés túlélő eldobta fegyvereit, festett pajzsait, mindent, ami katonaként azonosította őket, és szétszóródva menekült az erdőkbe, imádkozva, hogy elérjék a városfalakat Romulus démonai előtt. De Romulus nem állt meg a parton ünnepelni. A csata adrenalinja nem oszlott el. Tudta, hogy a félgyőzelem késleltetett vereség. Újra szervezte kimerült és véres sárral borított embereit, és vei területe felé menetelt. Nem voltak gépei az ellenséges város hatalmas kőfalainak lerombolásához, és ezt tudta is. Így valami rosszabbat tett. Háborút indított a föld ellen. Napokig a római sereg pusztította vei földjeit, felégették a termést, megölték a jószágot, lerombolták a csűröket, magas falaikról a nemes etruszkok látták, hogyan válik gazdagságuk fekete füsté. Romulus üzenete világos volt. Elbújhattok a köveitek mögött, de ha újra átkeltek a folyón, nem lesz mit ennetek. Vei megértette. A büszkeséget szárazon nyelték le. Egy küldöttség hagyta el a várost. Nem kardokat vittek, olajágakat vittek. Etrúria leghatalmasabb városának nagykövetei térdre borultak a pásztorok királya előtt. Békéért könyörögtek. Romulus feltételei kemények voltak, egy hódító feltételei. Veiinek fel kellett adnia a 7 körzet, Septempagi területeit, át kellett adnia nemesi családjainak túszait garanciaként, és ami a legfontosabb, 100 éves fegyverszünetet kellett aláírnia. 100 év csend. 100 év, amelyben Rómának szabad keze lesz a növekedéshez anélkül, hogy északra kellene figyelnie. A háború véget ért. De miközben Romulus zsákmánnyal és rabszolgákkal teli szekerekkel menetelt hazafelé, a levegő Rómában megváltozott. A katonák imádták őt. Élő istennek látták.
Mars fiának, aki dacolt a halállal és győzött. Reketre kiabálták a nevét. De a szenátus árnyékában, az öregek és a patríciusok között, akik vele együtt irányították a várost, a tekintetek nem az imádatról árulkodtak. Teremtettek egy királyt, hogy megvédje őket. De látva a brutalitást, amellyel összezúzta Veit, látva, hogyan imádja őt a tömeg fanatizmussal, a szenátorok elkezdtek feltenni egy veszélyes kérdést. Most, hogy nincsenek ellenségek a falakon kívül, ki ellen fordítja majd éhségét a farkas? Romulus számára a legnagyobb veszély már nem a csatatéren volt. Otthon várt rá. A béke veszélyes. A háborúban az ellenség előtted van. Másfajta páncélt visel és kiált, mielőtt megtámadna. A békében az ellenség mosolyog. Megveregeti a hátad és megosztja a bort az asztalodon. És Romulus, az ember, aki úgy olvasta a csatateret, mint egy nyitott térképet, vak volt a politika térképeihez. Nem királyként tért vissza Rómába, hanem kolosszusként. A szekerek túlcsordultak az etruszk arannyal. A rabszolgák végtelen sorokban meneteltek. A nép, az a kélyes és éhes tömeg, imádta őt. Az átlagpolgár számára Romulus volt a gondviselő, a védelmező, az apa, aki biztonságot és kenyeret hozott. De a tömeg szeretete édes méreg. Elhiteti veled, hogy érinthetetlen vagy. És Romulus elhitte. Abba hagyta a szenátus összehívását. Azok az öreg patríciusok, a leghatalmasabb családok fejei, akik segítettek megalapítani a várost, díszletté váltak az öregek számára, akik soha nem fogtak kardot. Romulus rendeletekkel kezdett kormányozni. Én parancsolom, én döntöm el. A mi szó eltűnt a szótárából. Hogy megvédje magát minden ellenvéleménytől, létrehozott egy személyes testőrséget. Celeresnek, a gyorsaknak nevezte őket. 300 fiatal férfi, csak hozzá hűségesek, brutálisak és hatékonyak, akik fegyveres árnyékként követték őt, bárhová ment. A szenátus számára ez nem biztonsági intézkedés volt, ez a zsarnokság kinyilatkoztatása volt. Egy római király a népe között sétált, egy zsarnok acéllal körülvéve. A feszültséget a tömegben késsel lehetett vágni. A szenátorok halkan gyűltek össze, gyűlölettel figyelve, hogyan tapossa sárba Mars fia azokat a hagyományokat, amelyeket ők írtak. De a végső csapás, az utolsó csepp, amely túlcsordította az arisztokrata türelem poharát, nem sértés volt. Mint mindig, most is a tulajdon kérdése volt. A Veii elleni győzelem után új földek voltak, termékeny mezők hektárjai, amelyeket az ellenségtől vettek el. A törvény és a szokás azt diktálta, hogy a szenátusnak kell döntenie a zsákmány elosztásáról. Romulus meg sem kérdezte őket. A dacos populizmus aktusában közvetlenül a katonái és a plebsz között osztotta szét a földeket. Ez a hűség tömeges megvásárlása volt. Romulus azt mondta a hadseregnek, a jólétetek az én kezemből származik, nem az övékből. A szenátorok számára ez fegyveres rablás volt. Romulus elvette a jövőjüket, a befolyásukat és a gazdagságukat, hogy a plebsznek adja. Abban a pillanatban a szenátus megértett egy rémisztő igazságot. Amíg Romulus él, a köztársaság soha nem születik meg. Róma mindig egy ember játékszere lesz. Nem volt hivatalos találkozó a haláláról való döntéshez. Nem voltak aláírt dokumentumok. Tekintetek voltak. Néma egyetértés a sötét folyosókon. Hallgatólagos megállapodás 100 hatalmas ember között. A veszett kutyát fel kellett áldozni. De megölni egy félistent nem könnyű, nem szúrhatod le csak úgy az utcán az imádói előtt. Az polgárháborút okozna. A tökéletes pillanatra volt szükségük. Arra volt szükségük, hogy a tett rejtett legyen, hogy a sors művének tűnjön, ne árulásnak. Vártak. A türelem a politikus fegyvere. A lehetőség július hónapjában érkezett el, a nónák idején. Romulus nagy gyűlést hívott össze a marsmezőre, a Kecskemocsár közelébe, hogy szemlét tartson a hadsereg felett. Róma minden hatalma ott volt. A szenátorok ott voltak, körülvéve a királyt, tiszteletet színlelve. Az ég, a történelem bűntársa sötétedni kezdett. Nem normális eső volt. A felhők ólomfedélként zárultak Róma fölé. A levegő nehézzé, elektromossá vált. A madarak elhallgattak. Hirtelen és erőszakos szél porörvényeket kavart, amelyek elvakították a látást. A hőmérséklet meredeken zuhant. Ez volt a tökéletes vihar. Az atmoszférikus káosz babonás pánikot váltott ki a tömegből. Az emberek menedéket keresve futottak, szétszóródva a szakadó víz és a földet rázó mennydörgés alatt.
A Celerest, Romulus személyes testőrségét elsodorta az ár, a rémült emberek tömege, elválasztva őket királyuktól az űrzavar és a fekete eső fala által. Hirtelen Romulus egyedül maradt, egyedül a vihar közepén, egyedül a szenátorokkal. A sötétség szinte teljes volt, a mennydörgés morajlása elnyomott minden sikolyt. Senki sem láthatta, mi történik a királyi emelvényen. És a sötétség abban a pillanatában, az egek dühének leple alatt előkerültek a pengék a tógák alól. Ami abban a néhány perc sötétségben történt, az az ókor egyik legvéresebb és legjobban őrzött titka. Nem volt tárgyalás, nem volt védekezés. Évek felhalmozódott neheztelése által hajtott frenetikus mészárlás volt. A legenda azt mondja, hogy egy forgószél vitte a királyt a mennybe. A valóság, amelyet a történelem legsötétebb zugaiban suttognak, sokkal zsigeribb. A szenátorok nem csak leszúrták, hanem szó szerint széttépték. Azt mondják, hogy a bűntény elrejtése érdekében a gyilkosok nem hagyhattak ott egy 100 sebtől vérző holttestet, amely árulást kiált. Így a testet az egyetlen lehetséges groteszk módon tüntették el. Ott helyben, a sárban és az esőben darabolták fel. Minden szenátor elrejtett egy darab húst, a király egy töredékét a tógája redői alá. Amikor a vihar elvonult, nem volt eltemethető test. Romulus, az ember megszűnt létezni. Az eső olyan gyorsan állt el, ahogy kezdődött. A nap újra áttörte a felhőket a kecskemocsár felett. Az átázott és reszkető tömeg visszatért a gyűlés helyszínére. A Celeres a királyi emelvény felé futott, készen arra, hogy megvédje vezetőjét, de a trón üres volt. A marsmezőre telepedő csend rémisztőbb volt a mennydörgésnél. Szemek ezrei nézték a nedves faülést. A szenátorok ott álltak, ünnepélyesen, tógáikat furcsán megemelve, és kezeiket elrejtve. Hol a király? kérdezte valaki. A morajlás üvöltéssé vált. Hol van Romulus? A pánik gyanúvá változott másodpercek alatt. A katonák a szenátorokra néztek. A plebejusok a patríciusokra. Az árulás szaga lebegett a levegőben. A kezek a kardok markolatára tévedtek. A szenátus egy dolgot számított el. Megölhetted az embert, de nem ölhetted meg egy éhes hadsereg hűségét. Ha a tömeg úgy dönt, hogy a nemesek megölték a hősüket, naplementére egyetlen szenátor sem marad életben. Róma polgárháborúban égett volna el, mielőtt betöltötte volna a 40-et. A szenátorok egymásra néztek. A félelem valós volt. Kiútra volt szükségük, és gyorsan. Egy olyan hatalmas, abszolút és isteni hazugságra volt szükségük, amelyet senki sem mert megkérdőjelezni. Ekkor lépett elő egy ember. Proculus Iulius. Nem volt híres harcos, de kitörölhetetlen hírnévvel rendelkező ember volt, akit a nép és a nemesség egyaránt tisztelt. Ha ő beszélt, az emberek figyeltek. Proculus felment az üres emelvényre. Csendet kérve emelte fel a kezét. Tudta, hogy az élete és kollégái élete a következő 2 percben nyújtott teljesítményétől függ. Rómaiak! Kiáltotta határozott hangon a dühös tömeg szemébe nézve. Törjétek meg a gyászt, ne sírjatok! A tömeg megállt. Romulus nem halt meg, folytatta szűve az ókori történelem legzseniálisabb politikai hazugságát. Egy pillanattal ezelőtt, miközben az ég zengett, a király apja, a nagymars isten leszállt egy tüzes szekéren. Láttam. Romulus rám nézett, mielőtt a mennybe emelkedett, és üzenetet adott át nektek. A csend abszolút volt. Proculus a tenyerében tartotta a várost. Azt mondta nekem, menj és hirdesd a rómaiaknak, hogy az ég akarata, hogy az én Rómám a világ fővárosa legyen, hogy műveljék a hadviselés művészetét, és tudják meg, hogy semmilyen emberi hatalom nem lesz képes ellenállni a római fegyvereknek. Romulus már nem ember, most már Isten, most ő Quirinus. Mesteri húzás volt. Ha azt mondták volna, hogy halott, az bűntény lett volna. Ha azt mondták, hogy felemelkedett, az csoda volt. A szenátorok, megkönnyebbülve, éjjenezni kezdtek. Üdvözlégy Quirinus, üdvözlégy Isten! A tömeg kétségbeesetten vágyva arra, hogy elhiggye, apjuk nem hagyta el őket, hanem most a csillagokból figyeli őket, csatlakozott a kiáltáshoz. A düh vallási imádattá változott. A katonák elengedték kardjaikat és az ég felé emelték kezüket. A szenátus túlélte. Politikai gyilkosságot nemzeti ünneppé változtattak. Templomot építettek oda, ahol korábban vértócsa volt. De amikor az eufória eloszlott és az éjszaka leszállt a városra, hideg valóság telepedett a Palatinusra.
Romulus elment. A zsarnok eltűnt, de vele együtt a rend is elszállt. Nem volt örökös. Romulusnak nem voltak gyermekei, akik igényt tarthattak volna a trónra. Nem volt rendszer az utód kiválasztására. A trón üres volt, és 100 ambíciózus szenátor, ugyanazok, akiknek királyi vér tapadt a kezéhez, most új éhséggel néztek egymásra. A bűntény egy pillanatra egyesítette a szenátust, de az ambíció örökre megosztotta volna őket. Róma az interregnum néven ismert rémisztő bénultság időszakába lépett. Egy egész évig a városnak nem volt királya. A szenátorok megpróbáltak váltásban kormányozni, 5 naponta rotálva a hatalmat. 5 nap abszolút hatalom egy szenátornak, aztán a következő. Katasztrófa volt. Az 5 napos rendszer bürokratikus káoszt és krónikus instabilitást teremtett. Senki sem tudott hosszú távra tervezni. A törvények hetente változtak, az igazságszolgáltatás kiszámíthatatlan volt. És a nép, amely megtapasztalta a stabilitást egy erős vezető alatt, újra zúgolódni kezdett. 100 úr rosszabb, mint egy, mondták a kocsmákban. Elvettetek egy királyt, hogy adjatok nekünk 100 zsarnokot. A népi nyomás elviselhetetlenné vált. Az emberek újra körbevették a kúriát. Nem kardokkal, hanem egy nem tárgyalható követeléssel. Adjatok nekünk királyt, vagy felégetjük a szenátust. A sarokba szorított szenátorok rájöttek, hogy korai köztársasági kísérletük kudarcot vallott. Új királyra volt szükségük. De kit válasszanak? Ha rómait választanak, a szabinok, akik a népesség felét tették ki, fellázadnak. Ha Szabint választanak, a rómaiak érzik elárulva magukat. A választás lehetetlen volt. Bármely név, amit javasoltak, belső háborút okozott volna. Valaki olyanra volt szükségük, aki Romulus ellentéte volt. Nem harcos, nem hódító, nem impulzív fiatalember. Olyan valakire volt szükségük, aki nem akarta a hatalmat, és találtak egy embert, aki egy kunyhóban élt, távol a várostól. Egy remete filozófust, aki napjait az istenekkel való beszélgetéssel töltötte, és aki utálta a politikát. A neve Numa Pompilius volt. És amit Róma nem tudott, az az volt, hogy ez az ember csupán szavakkal és rituálékkal felfegyverkezve hatalmasabb lesz bármely seregnél, amelyről Romulus valaha is álmodott. Numa Pompilius nemet mondott, amikor a szenátorok küldöttsége, izzadtan és kétségbeesetten, megérkezett kis farmjára Kúresben, várva, hogy a bölcs térdre esik hálából, Latium leghatalmasabb koronájának ajánlatáért. A közöny falába ütköztek. Numa rájuk nézett, letörölte a földet a kezéről és nevetett. Róma? kérdezte. Az a tolvajok és gyilkosok városa, miért akarna egy békét szerető ember egy olyan várost uralni, amely csak a halál imádását ismeri? Ez volt a legmegalázóbb elutasítás, amit Róma valaha elszenvedett. Ez nem korlátozott vereség volt, ez morális vereség volt. Numa azt mondta nekik, hogy dicsőséges birodalmuk még egy földművesnek sem kell. A szenátoroknak könyörögniük kellett. Érvelniük kellett azzal, hogy nélküle a város felemészti önmagát egy polgárháborúban. A könyörületére appelláltak, nem az ambíciójára. Ha nem jössz, ezrek vére szennyezi be a kezedet mulasztás által, mondták neki. Ez brutális érzelmi zsarolás volt, de működött. Numa elfogadta, de egy rémisztő feltétellel. Az isteneknek előbb jóvá kell hagyniuk. A jelenet a Kapitólium-hegyen elviselhetetlen feszültséggel telt. Numa egy kövön ült, délre nézve. Egy augur, fedett arccal mellette állt az eget kémlelve madarak után kutatva. Lent, a mélyben 20 000 fegyveres tartotta vissza a lélegzetét. Ha a madarak nem jelennek meg, vagy ha rossz irányba repülnek, Numa visszatér a farmjára, és Róma elég. Egy civilizáció sorsa egy madárszárny csapásán múlott. A csend megtört, amikor az augur az égre mutatott. A madarak megjelentek jobbról. A jel világos volt. Jupiter elfogadta a pacifistát. Amikor Numa lejött a hegyről, a tömeg üvöltött, de nem egy harcos királyt láttak. Nem volt páncélja, nem volt kardja. Fehér köntösbe burkolózva sétált, olyan nyugalommal, amely zavarba ejtette Romulus veteránjait. És abban a pillanatban kezdődött az ókori történelem legbátrabb pszichológiai kísérlete. Numa tudta, hogy nem tudja fizikai erővel irányítani ezeket az embereket. Farkasok voltak. Ha megpróbálná használni az erejét, darabokra tépnék, mint Romulust, így hát úgy döntött, hogy valami acélnál erősebb dolgot használ. A láthatatlantól való félelmet. Feloszlatta a celeres testőrséget.
Ez volt az első rendelete. Nincs szükségem védelemre a saját népemmel szemben, mondta. Kiszámíthatatlan kockázat volt, de szó szerint lefegyverezte a feszültséget. Aztán elkezdődött a város mentális átprogramozása. Ha Romulus felépítette Róma testét, Numa felépítette az elméjét. Komplex rituálékat talált ki mindenre. Háborút akartak üzenni? Várniuk kellett a jelekre. Aratni akartak? Házasodni akartak? Konzultálniuk kellett. Megtöltötte napjaikat szent kötelezettségekkel. Megteremtette az istenektől való félelmet. Azt mondta nekik, hogy Jupiter nem csak győzelmeket akar, hanem rendet is. Megállapította a tulajdonhatárait és szenttétette őket. Terminus Istennek ajánlotta. Egy határkő elmozdítása többé nem polgári vita volt. Halálos szentségtörés volt. Hirtelen a tolvajok abba hagyták a lopást, nem az űröktől való félelem miatt, hanem az átoktól való félelem miatt. De mesteri húzása az igazság manipulálása volt. Numa gyakran eltűnt a szent erdőkben. Amikor visszatért, azt mondta. Találkozott Egeria nimfával, egy istennővel, aki lediktálta a törvényeket. Igaz volt? Valószínűleg nem. Számított? Egyáltalán nem. Azzal, hogy kijelentette, törvényei egy istennőtől származnak, és nem tőle, megkérdőjelezhetetlenné tette őket. Numával vitatkozni politika volt. Egeriával vitatkozni istenkáromlás volt. Romulus durva katonái, emberek, akik nem féltek semmilyen lándzsától, remegni kezdtek egy ág recsenésétől vagy az ég színétől. Numa megszelídítette őket. És hogy megszilárdítsa ezt az új valóságot, épített egy emlékművet, amely örökre meghatározza Róma lelkét. Janus templomát. Nem volt nagy vagy fényűző templom. Egy ív volt 2 nehéz bronzkapuval. Janus a kétarcú isten volt, a végek és kezdetek, az átmenetek istene. Numa összegyűjtötte az egész népet a nyitott kapuk előtt. Ezek a kapuk a háború tüdeje, kiáltotta. Amikor nyitva vannak, Róma fegyverben áll, és Isten kijön harcolni velünk. Amikor zárva vannak, béke uralkodik, és Isten biztonságban van bent. A kapuk metaforikusan nyitva voltak attól a naptól kezdve, hogy Romulus megölte Remuszt. Soha nem voltak zárva. A háború volt Róma természetes állapota. Numa a kapuk felé sétált. A rozsdás bronzzsanírok csikorgása visszhangzott a csendes völgyben. Egy száraz csapással bezárta őket. A záródás hangja egy korszak végének hangja volt. Története során először Róma hivatalosan békében volt, és a hihetetlen az, hogy így is maradt. 43 évig Janus kapui zárva maradtak. 43 év egyetlen csata nélkül. Róma szomszédai ugyanazok az etruszkok és szabinok, akik gyűlölték a farkasok városát, leeresztették fegyvereiket. Nem azért, mert szerették Rómát, hanem mert félték királyuk szentségét. Numát megtámadni olyannak tűnt, mintha magát az eget támadnák meg. E természetellenes csend alatt Róma nőtt. Nem területben, hanem komplexitásban. Létrejöttek a kézműves céhek. A naptárat 10-ről 12 hónapra reformálták, hogy összehangolják a holddal és a nappal, egyúttal rendet kényszerítve. A vestaszüzeket beiktatták, hogy őrizzék a szent tüzet. Egy lángot, amely, ha kialszik, a világ végét jelenti. Numa fogott egy csapat törvényen kívülit, és törvénytisztelő polgárokká változtatta őket. Lelkiismeretet adott nekik. De a biológia kérlelhetetlen. Numa, a varázsló király, a békeépítésze megöregedett. Bőre ráncos lett, léptei lassultak, és az árnyakban egy új generáció római nőtt fel. Fiatalok, akik nem ismerték Romulus háborúit, de csillogó szemekkel hallgatták nagyapáik dicsőségről, vérről és fosztogatásról szóló történeteit. Türelmetlenséggel, nem pedig áhítattal néztek Janus zárt kapuira. A béke jó a kereskedelemnek, de unalmas az ambíciózus fiatalságnak. A rozsda Janus templomának falain nem tartott örökké. Amikor Numa utoljára hunyta le szemét, békésen halva meg ágyában, e korszak egyetlen királyaként, akinek megadatott ez a luxus, Róma újra visszatartotta a lélegzetét. A varázs megtört. A farkasvadász elment, és épp a dombok túloldalán Alba Longa városa, Róma ősi anyja irítséggel figyelt. Látták, hogyan vált ősi gyarmatuk gazdaggá és hatalmassá. Tisztelték a szent Numát, de most, hogy a szent halott volt, a régi rivalizálás felébredt. A következő király nem filozófus lesz, és Janus kapui olyan erőszakkal készültek kinyílni, amely megrengeti Olaszország alapjait. A béke megszakadt, az igazi történelem, a vér történelme
megújulni készült. Numa békéje egyetlen holdat sem élt túl a temetésén. Amint a Szent Király halotti mágiájának füstje eloszlott, Róma lerázta magáról a kegyelmet, mint aki levesz egy nedves köpenyt. A férfi, aki trónra lépett, nem érdeklődött nimfák, szent erdők vagy csend iránt. A neve Tullus Hostilius volt, és a vezeték neve mindent elárult, hostilis, éjjel ellenséges. Tullus Rómára nézett, és nem egy ájtatos várost látott. Egy rozsdás várost látott. A 43 év béke kövéren hagyta a férfiakat és élesen a kardokat. Számára Numa békéje nem áldás volt, hanem lassú betegség, amely elsorvasztotta a nemzet izmait. Róma idő előtt öregedett. Adrenalin injekcióra volt szüksége, vérre volt szüksége. És a sors mindig készen arra, hogy az erőszakosak kedvében járjon, megadta neki a tökéletes kifogást. Alba Longa, az ősi metropolis, az anyaváros Medite, ahonnan Romulus származott, úgy döntött, próbára teszi az új királyt. Azt hitték, Tullus egy újabb puha filozófus lesz. Súlyos hiba. Alba gazdái átlépték a határt és kifosztották a római mezőket. Ez kisebb csíntevés volt, marhalopás, amit Numa egy beszélgetéssel és kártérítéssel oldott volna meg. De Tullus nem kártérítést akart, ő háborút akart. Azonban Tullus veszélyesebb volt Romulusnál. Romulus dühből támadott. Tullus a törvénnyel a kezében támadott. Ugyanazokat a szent rituálékat használta, amelyeket Numa talált ki, de elcsavarta őket, hogy a kardot szolgálják. Követeket küldött Alba Longába lehetetlen követelésekkel, amelyeket elutasításra terveztek. Azt akarta, hogy Alba Longa mondjon nemet. Azt akarta, hogy ők szegjék meg először a szerződést. Amikor Alba Longa királya arroganciával elutasította a római követeléseket, Tullus elmosolyodott. Ez már nem agressziós háború volt, ez igazságos háború volt. Az istenek technikailag az ő oldalán álltak. Tullus visszatért a fórumra. A tömeg, az a szörnyeteg, amely 4 évtizede aludt, újra ébren volt. Érezték a változást a levegőben. A tömjén szaga eltűnt, helyét átvette a bőr és a fegyverolaj szaga. A király a fórum végére sétált, a kis bronzívhez, amelyet Numa oly nagy ünnepélyességgel zárt be majdnem fél évszázada. Janus temploma. Az ajtókat por és száraz indák borították. A fém opálos volt, egy elfeledett idő ereklyéinek tűntek. Tullus Hostilius megállt előttük. Nem volt beszéd, nem volt ima a békéhez. Megragadta a bronzfogantyúkat. A hang gyötrelmes volt. A zsanérok, amelyeket korrodált a 43 év tétlenség, úgy sikoltottak, mint a sérült állatok, amikor erőltették őket. A zaj visszhangzott az egész völgyben. Egy fémes jajgatás, amely az ártatlanság végét jelentette. A por lehullott az indákról. Tullus addig nyomta, amíg a szárnyak száraz mennydörgéssel nekiütköztek a kőfalaknak. A templom belseje sötét, üres, éhes volt. Janus, a kétarcú isten újra a háborúra nézett. Róma visszatért, mondta Tullus. Az indulási parancsot még aznap délután kiadták. Ez nem védekezés volt, ez invázió volt. A légiók Romulus embereinek unokáiból délnek meneteltek az anya Alba Longa felé. Nem tudták, hogy ez a háború az egyik város teljes pusztulásával végződik majd. Nem tudták, hogy saját gyökereiket készülnek kitépni. Csak azt tudták, hogy az ajtók nyitva vannak. A farkas le volt láncolva, de soha nem volt megszelídítve. És most szabad volt.